vagyok. Sziasztok, én Gerke vagyok. És a mai videóban megcsináljuk a csípős Oreo kihívást. Aki nem tudna, annak így gyorsan elmondom, hogy ennek igazából annyi a lényege, hogy van 6 darab Oreo, amiből 3 jó sima Oreo, illetve 3 olyan, amiben tettünk egy ilyen csípős szószt, ami tényleg csíp. Igen. Kipróbáltuk. Igazából aki követi az én csatornámat, az már tudja igazából, hogy ennek mi a lényege. Úgyhogy nem is húzom tovább az időt. Készen állsz? Vágjunk bele. Azt még elfelejtettem mondani, hogy kérdéseket fogunk egymásnak feltenni rólunk, tehát én például mit tudom én kezdésnek, hogy mi a kedvenc színe, vagy ilyesmi. És hogyha rosszul válaszol, akkor... Nem tudom jókat. És hogyha rosszul válaszol, akkor mit tudom én, például Gerike rosszul válaszol, akkor én ezt így megfogom, így egy kicsit így babrálom, aztán Geri egyet húz. Szúnyog, figyelj. Akkor lé. Nehogy még. Úgyhogy akkor kőpapírólóval szerintem akkor döntsük el, hogy ki fog kezdeni. Jó. Kőpapíróló. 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 Én fogok kérdezni Geritől. Kibaszott tudom, az Oreo. Még a kihívás elején azt el szeretném mondani, hogy elnézést, hogyha egy-két jelenetben azt fogjátok látni, amikor megfulladozok, de gyakorlatilag nem vagyok túl jó formában, mert eléggé betegeskedek. Fulladj meg. Úgyhogy még egyszer kezdjük is. Akkor az első kérdésem hozzád egy egyszerű kérdés lenne. A csatornámon is ezzel kezdtem, mi a kedvenc színe? Kíváncsi vagyok, hogy aktívan nézi a videóimat, mert ő ezt eredetileg nincs ahonnan igazán tudja, de viszont, hogyha látta a videót, akkor... Kék. Az elsőt... nekem vörgessem. Az elsőt ő fog enni, ugyanis zöld. Úgyhogy fordulj el, vagy húzd be a szemed. Forgatom, és húzz. Hova, bazdmeg? Hova? Ott van egy csomóba, belenyúltál már. Ajjaj. Hát de... Fogjál már meg egyet, ugye kihull az összes. Na van benne? Van. Ott van benne, lehet, hogy nem látszik. Kénytelen lesz megenni. És lehetőleg remélem, hogy az utolsó, amiben tettünk jó sokat. Mert van egy, amiben baromira sokat tettünk. Nem, az nem az. Balázs, megöld le. Teljesen az egész. Jó, és ugye amúgy nincsen víz. Nincs se itt tál. víz, semmi sincs, csak egy szalvéta. Az egészet befele. Toljad befele. Toljad be. Azt csinálom. De az egészet egyszerre. Igen, mi is úgy csináltuk. Csip? Finom, mi? Én ilyes vagyok, úgyhogy. Hát ez Nem csak ett. veszélyes volt? Csip? Egy kicsit sem? Most komolyan? Fú, komolyan? Úgy komolyan. Annyi. Csipni csip, de nem elég. Na jó, hát akkor kérdezz. Egyszerű kérdés. Ha négyszer kérdez felelek videómat, amit maradtam kint, akkor milyen fajta rollerom van? Oxelló, milyen? Jó. Eddig igen. M3. Nem. Még van egy betűs, utána jönnek a számok. R. Nem. Meg akkor mondjad meg. MF 1.8-as. Akkor ezek. Fordulják. Hogyha húzhatom. Oké. És adok volna egy szerencséje. Nem csipni. Na.
Hát ez finom volt. Köszönöm. Szívesen. Jól pörgettél így tovább. Valami értelmes kérdést. Hát ezt most mondtam el az előbb is, ott van a doboza. Milyen fülesen van? Razer. De milyen? Hát de jó kérdés, hát én nem ismerem, csak Razer. Ne is Az az ő színű. Razer. Jó, se kicsit segítek. Lószart! Kareven. Nem, USB. Kareven USB. Nem Kareven. Karbon. Nem. USB. Ott a doboz. Koroken. Krekken. Krekken. De No. nézd a doboz. Nem volt. Jó, elfogadjuk, jó. Nem volt. Melyik volt az első nagyobb játék, amit először gépen szerettem volna játszani? Vagy ilyenek közül, hogy nem az ilyeneket, hogy Far Cry ilyenek, hanem, vagy nem ilyenek, hogy Minecraft hanem Call of Duty is ilyenek közül. Lövöldözősök. Igen, a nagyobb játékok közül. Hogy a keményebb. Parkra. Akkor GT. Akkor meg. Call of Duty Ghost. Megvan? Aha. És pont amikor kiválasztottam, benyitottak hozzánk, ezért azt, amikor kiválasztottam, nem tudom, azt még lehet, hogy berakjuk, de utána pont nem. Külön tettük, hogy melyiket választottam, meg igazából szét is jött, ahogy kihúztam. És ez az, amiben van, nem tudom mennyire látszik. Szuper. Az anyém először csinált, ezután nem. Egyedre, és akkor nem csip annyira. Tudod melyik? Az a bazisok. Egyedre, hogy jó. Egyedre, úgy. A szúnyog jó, mint az Oreóra. Jó, mint a szúnyog az Oreóra. Írja a Csavike. Ott a tablettón. Hát, ami biztos, hogy nem ezt fogom minden ebédkor enni. Hát, hát tudja, hogy ez a legjobb. De a legtöbb volt. Milyen telefonon volt a Samsungom előtt? Alviv? De milyen? Modell, VPN. Nem? Ennek is itt van az izéja. Hát Alviv, A3 Living, nem. Alviv, nem tudom. Alvi V1 Viper. Hát jó kérdés, hogy teljesen adott. Na, te várj össze. Hát szerintem ez így, ahogy van. Nyomja neki. Hát, veszett. Van benne? Van 6. Egyed egyből rá, egyed egyből rá. Egyed egyből rá, szapályod, egyed. Gyúj. Hát nem csak. Iratkozzatok fel a KBT-be. Akkor mondom, hogy az volt a... Tehát, hogy én egyet húztam, de abban volt a legtöbb. Te meg húztad kettőt, de abban kevés. Úgyhogy most csináljuk azt, hogy a jó válaszokkor húzzunk, mivel ezek már csak jók, és akkor az lesz a jutalom, hogy jó válaszok. Akkor te kérdez. Milyen márkájú volt a régi boxtám? Mi? A régi Nem is hangszóró. jártam olyankor nálatok. Miért nem nézted meg a roomtour videót? Megnéztem. Te volt sorolva a hangszóró, De megnéztem, csak elfelejtettem. Azt tudom, hogy Neymaros az indexkép. Igen. Neymar. Bokkén pedig megnéztem. Úristen. Én is megnéztem az Oreót, csak elfelejtettem.
Genius. Akkor Bit. nem is ismerem, büdös életben nem találtam volna ki. Na jó, hát akkor én kérdezek. Mit is kérdezzek? Melyik videósról találkoztam életemben? Dezső Bence. Jó, ez a bajá. Ez bezeg beveszed egyből. Na szóval igazából ennyi is lett volna már ez a kis kihívásos videó. Nyertem. Igen. De Életemben én nem tettem olyan egyszer nehéz kérdéseket. nyertem meg ezt a kihívást. Életemben egyszer. Egyetlen egyszer. Úgyhogy ennyi is lett volna már a GB címből, reméljük tetszett nektek. Sziasztok! Sziasztok!